Szép napot kívánok mindenkinek innen, a Crystal Palace Parkból, ahol régen egy nagyszerű, a tudományokat szolgáló épület állt. A Crystal Palace eredeti épületét az 1851-ben megrendezett nagy kiállításra állították fel a londoni Hyde Parkban. Ez egy olyan kiállítás volt, amely a világ minden tájáról származó csodálatos természetes és modern találmányokat mutatott be. Voltak benne nyomdagépek, egy 50 kg-os aranydarab, összecsukható zongorák, ritka gyémántok, ékszerek és még sok más. A látogatók milliói élvezték a látványt. Az épületet Joseph Paxton tervezte, aki nem építész, hanem természettudós és botanikus volt. Az épület üvegház stílusú kialakításához vas tartószerkezetet használt, amelyeket üvegtáblákkal fedtek be. 1852-ben, miután a nagy kiállítás véget ért, Paxton megszervezte, hogy a Crystal Palace-t Dél-Londonba költöztessék. Sydenham akkoriban vidéki terület volt bőséges zöld területtel, míg Sydenham domb volt London egyik legmagasabban fekvő helye. A palotát nem csak leszerelték és ide szállították, hanem ki is bővítették, hogy a világ legnagyobb épületévé váljon. Az elkészült palota mérete miatt jól látható volt London központjából. Ez oda vezetett, hogy az épület körüli terület Sydenham Hill helyett Crystal Palace néven vált ismertté. A parkot hivatalosan 1856-ban nyitották meg. A helyre meg szabadidős lehetőség volt, de a dolgozó lakosság nagy részének hetente csak egy napja volt, hogy megnézze a kiállítást. Ezért a tulajdonosok nem tudták visszaszerezni a befektetett és az épület működtetéséhez szükséges összeget. A benti látnivalók elkezdtek bezárni, és az épület leromlott. 1936. november 30-án 19 óra körül a menedzser Sir Henry Buckland a lányával a palotát járta körbe, amikor észrevette, hogy az épület Sydenham végében kis tűz ötött ki. A szolgálatban lévő biztonsági őrök sikertelenül próbálták megfékezni a tüzet, amely egyre terjedt. Ez késleltette a tűzoltóság hívását. Az első hívás körülbelül este 8 órakor történt. A környékbeli tűzoltóság megpróbálta megfékezni a tüzet, de végül a londoni tűzoltóságtól kértek segítséget, és súlyos incidenst jelentettek be. Mire a kirendelt 88 tűzoltóautó közül az első a helyszínre érkezett, a tűz már az egész épületre átterjedt. Bár a tűz keletkezésének okát soha nem erősítették meg, mégis kijelenthetjük, hogy a tűz gyors terjedésének oka nagyrészt a fapadlónak volt köszönhető. A vasszerkezetek a hő hatására elgyengültek, meghajlottak, és az üvegtáblák összetörése miatt elveszítették stabilitásukat. Így nem tudták a súlyt megtartani, és összedőltek. A tűz után csak a főépítményt körülvevő víztornyok álltak. Ezek a II. Világháborúig fennmaradtak, amikor is a Londont kereső ellenséges bombázók könnyű navigációs eszközének tartották, és lebontották azokat. Csak a szfinxek maradtak meg, és továbbra is a Crystal Palace Parkra néznek, ahol egykor London egyik legszebb látnivalóját őrizték. ...1937-ben motorversenypályát nyitottak a parkban, amely egészen 1972-ig volt használatban.
A második világháború alatt katonai járműbontás, majd bombakáros törmelék elhelyezésének helyszíne lett. Az 1960-as években a park az eddigi legnagyobb felújítási projektén ment keresztül, amelynek során a területet átalakították a Nemzeti Sportközpont és az atlétikai stadion beépítésével. A közvetlenül a park szívében található ultramodern sportlétesítmény 3 úszómedencével, fedett futópályával, stadionnal és edzőteremmel rendelkezik. A parkban található gördeszka park a brit BMX, quadkorcsolya, görkorcsolya, rollerezés és gördeszkázás szerelmeseinek otthona. És itt található az ország legnagyobb útvesztője. A belépés ingyenes, de a kérdés az, hogy sikerül-e újra megtalálni a kiutat. Az egyik legrégebbi történelmi kapcsolat az eredeti Crystal Palace nagykiállítással a Dinosaurus udvar, ahol 30 életnagyságú őslénytani szobor található, amelyeket a nagy tűzvészből mentettek meg, és állították vissza korábbi dicsőségébe. El kell ismerni, hogy nem tekinthetők tudományosan pontosnak, mivel a rendelkezésre álló legjobb bizonyítékok alapján készültek 1852-ben. Azonban hihetetlen történetet mesélnek el a tudomány idővel történő fejlődéséről. Ez az első kísérlet a világon, hogy a kihalt állatokat fosszilis maradványokból teljes méretű, háromdimenziós, aktív lényként modellezzék. A Crystal Palace Múzeum az egyetlen fennmaradt épület az 1880-as évekből. Hatalmas, jól karbantartott és megmutatja, mennyire világmegváltó volt valójában a Crystal Palace. A park teljes mértékű dinoszaurusz modelljei, tavai, labirintusai és koncerthelyei népszerűek a turisták és a helyiek körében egyaránt. A videóm, iratkozzatok fel a csatornámra, és tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!